Sziasztok srácok! Ma itt leszünk egy legújabb videónkban, ahol hát ismét alá kell beszéljek, mert eléggé halk volt a mikrofonom. Viszont attól függetlenül ne csüggedjetek, mert ez egy elég izgalmas és akciódús rész lesz. Szóval, ja, elmondom, hogy mit terveztem mára, és azt nem mondom el, hogy mi történt ma. Szóval, beterveztem mára, hogy én összegyűjtök 3 stack plusz 28 blaze rudat. Kifosztok egy bastion-t, szerzek egy happy gustot, és szerzek 4 stack ender pearl-t, és áthelyezem a nether portálomat, mivel az elég szerencsétlen helyre került. Szóval most hamarosan az előkészületeket láthatjátok, de üdvözlök mindenkit egy csodálatos napon, szóval kezdjük is. Itt a következő pár percben csak annyit láthattatok, ahogy elmagyaráztam, hogy rengeteg szokatlan dolgot láthattok majd ebben a részben, mint például az, hogy be vannak enchantolva teljesre a cuccaim. Ez azért van, mert én elkezdtem hamarabb forgatni egy részt, viszont azt még nem volt időm befejezni teljesen. Viszont most, na mindegy, be van enchantolva teljesen, az a lényeg. Itt összegyűjtöttem a cuccokat, ha jól tudom, obsidiant is szedtem még pluszba. Magamhoz raktam a kellő loadoutot, és hát hamarosan indulok is a netherbe. Szóval srácok, ez most egy elég nagy lépés lesz a sorozatnak, ezért rendesen elő kellett rá készüljek, és nagyon felkészültem. De viszont mivel nem akartam, hogy spúr legyen, legalábbis ez majd később lesz, de mivel nem akartam, hogy spúr legyen a portálunk, ezért kiraktam a széleit is obsidiannal. Na de most, átkerültünk a netherbe, és hát ja, ugye itt körbenéztem, mert eleve egy ilyen szerencsétlen spawnra spawnoltunk, ne kérdezzétek, hogy miért, mert én sem, engem nem kedvel a Minecraft generálás, szóval nem fog nekem választ adni erre. De amilyen szerencsétlenül kezdtük ezt a generált helyet, annál szerencsésebben fogjuk, higgyétek el nekem. Szóval indulhatunk is, és kérdeztétek, hogy miért van a inventoriumban porhó. Hát azért, mert a netherben azzal lehet klatcsolni. Bármilyen érdekes, a netherben meg lehet fagyni. A porhóval. Na de, most itt szedtem egy kis kvarcot, mert hát a közeljövőben, vagy a távoljövőben azt még nem tudom, de várható egy olyan projekt, amihez hát elég sok kvarcra lesz szükségünk. Szóval, ja. És itt elkezdtem felfele építeni. Mondom, elkezdtem felfele. Ja, igen. És az F3 helyett a koordinátákat nyomtam, vagy mi az újratöltést nyomtam meg. Vagyis a screenshot helyett. Bocsánat. Nem. Mi van? Ja, igen. Ehelyett, amit most csinálok, az a újratöltést nyomtam meg, és hát, ja. Na itt elkezdtem felfelé menni, de rövidesen rá fogok jönni, hogy nem ezt kéne csináljam. Mindjárt láthatjátok. Szóval itt megnéztem a koordinátákat, és rájöttem, hogy amúgy magasan vagyok, szóval inkább lefelé kéne menjek ahhoz, hogy találhassak rendes nether waste, vagy akár bármilyen biomot. Szóval, hát itt újra lementem, kiütöttem a blokkokat, és hát folytathatódott is az utunk lefelé, ami hát egy kicsit rizikósabb, mint ami ennek gondoljátok, mert nem fogjátok elhinni, hogy megint milyen szerencsétlen helyre érkeztem, de el kell hinnetek, mert hamarosan látni fogjátok. Igen, itt tök chillbe ások, lefele semmi, és egyszer csak megjelenik alattam egy lávató. Hát itt szitkozódtam is szépen, mert nem voltam képes elhinni, hogy ilyen bocsánat, de szarszpont adott be nekünk a kedves játék. Szóval itt körbeástam, óvatosan körbenéztem, szárazföld fölé ástam, vagyis vizes föld, vagy nem tudom. Mivel ugye a netherbe vagyunk, és lávamentes földet kerestem. És ide, amint odaértem, hát egy
Kissé, ha jól tudom, elrontott kláccsal, mert le is jutottam. És most, hát áthelyezem a portált, viszont sajnos a portálunk az a lába fölé fog kerülni, ami nem túl előnyös, viszont sajnos elkerülhetetlen. Szóval a szerencsés sárkánnyal szereztem is egy kovakövet, mivel szerencsével elvileg nagyobb eséllyel ad, és ahogy most néztem, ez igaz is. Szóval hamarosan elindulok, és kiépítek a lába felé. Na ez az, amit ne csináljatok utána, mert könnyen a világotok bánhatja, de én nem zavartattam magam, és hát beástam a lába fölé. Ástam, az építettem. Szóval, amint megtaláltam a nekem kellő koordinátákat, elkezdtem megkeresni a másik irányba is a koordinátákat. Szóval 1, 2, 3, 4, 5, 6. Most így gyorsan felhúztam a port, legalábbis felhúztam egy kisebb placot magamnak először, mert előrelátó voltam, bár ezt nehéz elhinni rólam. És hát kezdődhetett is, megépítettük a portált, majd egy gyors tesztet végeztünk el rajta, aminek nem lettek túl jók az eredményei, de be is rakhattuk az utolsó obsidian darabkákat. Most át is ugorhatunk az Overworldbe, és idáig minden simán ment, amíg ki nem próbáltam ezt visszafele. Szóval tök jó, ide jutottunk a mi kis bunkerünkbe, de amint ezt megpróbáljuk visszafelé, ez kevésbé jól fog elsülni, ugyanis megint felőre kerülünk. Szóval kiütöttem ezt a portált, szedtem belőle 8 darab obsidiánt, hogy később majd készítessek magamnak egy ender chestet, ami nagyon fontos lesz, mert könnyebb tárolni ugye a cuccainkat, nyilván. És szóval gyors kiszedtem 8 obsidiánt, idézőjelbe rakva a gyorsat, és hát el is indultam lefelé. Mondom, el is indultam lefelé. Igen. És hát hamarosan elég nagy adrenalin zuhanyba lesz részünk, szóval csak várjatok. Miután sikeresen visszaértem a portálomhoz, és a teszt is sikeresnek bizonyult, elindultam, körbenéztem, de sajnos, amíg nem craftoltam magamnak aranycipellőt, addig a piglinek folyamatosan támadtak, ezért szedtem egy kis aranyat, majd rájöttem, hogy volt eddig is, de nem baj. Itt elindultam, mert a szemem sarkából megláttam valamit, ami nagyon érdekelt. Megláttam egy bastion-t. És itt észrevettem néhány olyan mozdulatot, ami halálos lehetett volna, mert egyszer konkrétan mellettem esett le a sóder. Ha azon állok, akkor vége a sorozatnak. Szóval igen, itt még mentem a bastion felé, majd nagyjából idáig tartotta. Hát nem idáig, de elég sokáig filóztam, hogy bemenjek vagy nem menjek, és folyamatosan a chatet kérdezgettem erről. De végül hamarosan láthatjátok, mi lett a döntésem. Mert hát én mondtam, hogy hamarosan egy adrenalin zuhanyban fogunk részt venni. Hát ja, ezt nézőként nem lesz olyan, mint játszva. Szóval, hogy ez eléggé durva volt, amikor itt voltam, legalábbis az én szemszögemből nagyon para volt. Szóval nagyjából idáig tartott a gondolkodásom, hogy bemenjek vagy nem menjek. Itt szép óvatosan elkezdtem megközelíteni a bástyát, viszont hát nem a legszerencsésebb, nem a legtöbb sikerrel, mert találkoztam valakivel, akivel nagyon nem akartam találkozni, de hát mindenkit meg kell ismerni. Fogalmazzunk így. Szóval itt haladtam szépen, és egyszer csak... Jó, az még messzebb lesz szerencsére, de sajnos itt nem sok ládát találtam. Összesen, ha jól tudom, 4 darab ládát tudtam kifosztani. Mármint, hogyha a dupla ládát 2 külön ládának számoljuk. Szóval összesen 4 ládát tudtam kifosztani, és itt a blokk helyett majdnem
magam alá raktam egy tüzet, szóval az nem lett volna szerencsés. Itt szép lassan sétáltam, shiftelbe, bár nem tudom, hogy miért, hiszen az csak a Wardennél szokás, de hát... ha így biztonságban éreztem magam végül is, annyival jobb. Itt elkezdtem lejjebb merészkedni, össze-vissza mentem, ládákat keresgélve, de több-kevesebb sikerrel, mivel elég kevés sikert értem el az elején. Viszont minél tovább mentem, annál több ládát találhattam, szóval én csak mentem. Mentem, és közben halálra, nem akarom kimondani csúnya szóval, de hát halálra fostam magam. Szóval, hogy ja, mentem szépen, itt kicsit. Szóval, hogy itt még egy kicsit gondolkodtam, hogy merre fele menjek, és arra jutottam, hogy valahol csak behatolok. Szóval, hogy Szóval, hogy eleinte innen felülről próbálkoztam, mert alulról nem nagyon találtam chesteket, és itt féltem a piklinek hangjától is konkrétan. Szóval szép óvatosan kiástam, körbenéztem, majd feljebb mentem, elvileg. Na. Szóval szép óvatosan feljebb mentem. És szerencsére nem nagyon beraktam magam elé egy blokkot. Istenem, de bolond vagyok. Na nem baj. Bocsánat, hogy ennyit röhögök. Elnézést kérek, akik a videót nézik, csak közben itt a fülembe egy hang beszél folyamatosan, nem is tudom, hogy miért. Istenem, bocsánat. Barátommal beszélek, nem baj, elnézést kérek a komolytalanságomért. Éppen az ellenfélnek egy nagyon fontos bástyáját próbáljuk elfoglalni. Na, jó, befejeztem. Itt keresgéltünk is tovább, és hát nem sok mindent találtam. Szóval ez a keresgélés több-kevesebb, de inkább kevesebb sikerrel folytatódott. És itt megláttam, akivel nem akartam találkozni, viszont azt is, akivel akartam. Találtam chestet, viszont találtam brútot. Egyik jó, másik rossz. Szóval gyakorlatilag kvittek voltunk a Bastionnal. Itt több-kevesebb sikerrel megpróbáltam becsapdázni a brútot, ami láthattátok, hogy nem túl jól sikerült, viszont ezáltal, mivel megütöttem, a piglinek nem voltak hülyék, és megtámadtak engem. Szóval most következett a behatolás, de felülről. Szóval, hogy itt most felépítettem jó magasra, mert azt halálra paráztam magam, mondom. Nem akartam egyszerűen elveszíteni ezt a világot. Szóval... hát jó, itt azt hiszem még mindig filóztam, hogy bemenjek-e továbbá, vagy nem, de higgyétek el, nem érte meg bemenni. Konkrétan egy netherite rudat nem találtam teljesben, meg fejlesztőt se. Szóval, de most fogjuk rá, hogy megérte bemenni. Szóval, szépen óvatosan felülről leijasztam a piglineket, bocsánat, a pigmeneket ijasztam volna, ez eléggé szívás lett volna. Szóval leijasztam felülről gyorsan a piglineket, és indulhatott is a hadjárat. Szóval óvatosan lejjebb ereszkedtem, hogy az íjászok nehogy elérjenek véletlen. És hát elkezdtem felderíteni, és egyre több piglint likvidálni. Szóval, nem is történt itt eddig most semmi érdekes. Csak hát még leijasztam pár piglint. Mármint történt érdekes, de
amúgy az egyik piglin nagyon akart dodge-olni, és nem bírtam eltalálni, mert pont olyan helyen volt, hogy össze-vissza ugrált. De nem akarok ennyit spoilerezni, bocsánat. Így is nehezen állom meg, hogy ne spoilerezzem meg a videó végét. Na de nem is baj. Ő volt az a dodge-olós piglin, ha jól emlékszem. Láthattátok. Nem, ő is csak egyet dodge-olt, bocsánat, akkor tévedtem. Mégse volt ilyen. Bocsánat, csak már rég forgattam, tegnap forgattam ezt a videót live-ba 6 órán keresztül, este 9-ig, szóval elég durva. Hosszúra sikeredett ez a videó, de nem is gond, most itt szépen elkezdtem leásni, óvatosan behatolni, és már is megfigyelhető, hogy mennyi zombi pigmennek van láncsája. Szóval nem értem miért, amikor nem is tudják használni, de hát figyelj, mindenkinek van olyan hobbi, amit nem is tud csinálni, mint például nekem a videózás. De nem baj. Szóval itt haladtunk tovább, közben jöttek az experience pontok. Javították fel a mi kiötves kis csákányunkat, de annyit leszpoilerezhetek nektek, hogy az XP-vel nem lesz bajunk a rész végére. Szóval, ja. Itt találkoztam egy bátyjával, akivel hát inkább nem akartam barátkozni. Szóval itt óvatosan megint lejjebb ereszkedtem. Vagyis nem ereszkedtem lejjebb, mert túl parás voltam, hogy beugorjak, és ott már szemünk sarkában meg is pillanthattuk a főnyereményt. Hölgyeim és uraim, az ott bizony egy láda. Itt nagyon paráztam, ezért befalasztam magam mögött mindent, mert ugye, ha a piglinek meglátják, hogy kinyitsz egy chestet, akkor egyből rádagrózik az összes. De így konkrét az összes, hogy nem csak azok, akik látnak, mindenki rádagrózik. Ha meg kiötsz egy aranyat, dettó ez van. Vagy egy aranyozott blokkot. De természetesen innen ezeket még nem értem el, mert miért is lenne egyszerű valami, valaha. Szóval így szépen óvatosan lejjebb ereszkedtem. Befalasztam a ládát, és így már biztonságban. A biztonságból sosem elég, kinyithattam. Hát, mit ne mondjak, elég silány lootot találtunk benne, és nem igazán érte meg ezért kockáztatni, de nem baj az. Szóval, hogyha kiütnék egy aranyozott blokkot, a piglinek elég mérgesek lennének, szóval ezt próbáltam elkerülni, és innen ki is tudtam nyitni a másik ládát is, ami szintén nem annyira érte meg, de hát legalább valami. Obszidiánt is gyűjtöttünk. Szóval... basszus! Ezt most csak visszanézés közben vettem észre, bocsánat. Ott hagytam egy adag magma krémet. Hát valószínűleg azért videón kívül hát vissza fogok menni, mivel az eléggé fontos lenne. Mindegy, szerencsére már kiépítettem a utat magamnak, szóval nem kell annyit izéljek. Na ezért jó, hogyha visszanézitek a gameplayeteket, mert rengeteg mindent észrevehettek, amit a videóban nem vettetek észre. De nehogy azt higgyétek, hogy én ennyivel le tudok egy bastion-t, én még többet akartam. És hát kaptam is. Mivel ugye a bastionoknak úgy van a felépítése, bár miért magyarázok én a bastionokról, aki semmit nem tud róluk, de a bastionoknak ugye úgy van a felépítése, hogy van egy ilyen fő tér, ahol vannak rendesen kialakított szobák, és vannak ilyen kis random kis elágazásai is. Például ott volt egy brute, akivel nem akartam találkozni, szóval... Ja. De... őt szerencsésen likvidálni tudtam a piglin közösségből. Nem, hanem okosan elfalasztam. Ügyes vagyok. Nem is gondoltam magamról, hogy nem vagyok hülye. De hát mindennek ki kell derülnie egyszer. Itt szép óvatosan a menekülési utamat kiépítve haladtam lefelé. És hát ja, eléggé eltévedős labirintusba kerültem. Ahova valószínűleg nem is akartam bekerülni, mert
Hát ja, nem akartam ide bekerülni, mert eléggé veszélyes hely. De én azért is tovább mentem, mert miért ne? Szóval, hogy így magam alatt ütöm a fát, de tényleg. Szóval, hogy ennyire én se lehetek hülye. Szóval itt találtam téglákat, amire azt hittem, hogy végre találok valami kisebb szobácskát, de nem, csak falakat találtam. Sőt, bocsánat, hát én tévedtem. Találtam egy szobát. Ja, amúgy mielőtt még valaki azt várná, a Bastion lootolásába nem igazán szeretnék vágást tenni, mivel ez egy eléggé, szerintem izgalmas rész volt, és eléggé sokat dolgoztam vele. Szóval, hogy nekem ez nagyon félelmetes volt, de nem is csak azért, mert hogy maguktól félnék a piglinektől, hanem én attól félek, hogy ezt a világot elvesztem, mert megnéztem a statjaimat. 2,5 nap van ebben a világban. Konkrétan több mint... Sőt, várjatok, most gyors kiszámolom nektek. 60 órát játszottam ebbe a világba. Plusz-minusz, mert persze nem pontosan 2,5 nap volt, de plusz-minusz 60 óra. Szóval képzeljétek el, ezt milyen lenne csak úgy egy hülye brút miatt elveszíteni. Szóval, de itt még én nem álltam meg, mert miért elégettem volna meg ennyivel? Hát ez most kérdés is sértő. Mentem tovább vissza, mert hát nem találtam a kijáratot, ahova én akartam menni. 2, még mindig kíváncsi voltam, és még mindig fel akartam keresni azt az egy chestet, amit végül találtam, amiről nem is tudtam, hogy létezik, de azért megtaláltam, szerencsére. Nem mondom, hogy nem láttam még annál jobb lootot, de aki a kicsit nem becsüli, a nagyot nem érdemli. Szóval örülök, hogy egyáltalán találtam. Igen, hát piglinekkel nem igazán akartam találkozni, ezt láthatjátok az antiszocialitásomat itt is. És hát, hogyha most nem lett volna mögöttem fal, akkor bye-bye világ. A Netherben sokkal óvatosabbnak kell lenni, mint amilyen én vagyok. Ott az egyik piglin már ránk is agrózott, ha jól láttam. De mi ezzel nem törődve, felfedeztük továbbá is a Bastion, mivel volt még több része. És azt mondtam, hogy ha nem lesz kis lyuk, amin be tudnék menni, akkor hát elhúzok innen, de hát sajnos találtam. Szóval muszáj voltam még azt felfedezni. Itt szép óvatosan, mint ahogy a Bastionöket illik kifosztani, mert nem szabad abba csak úgy Durbele Balázs módjára belemenni. Szép óvatosan, komótosan, hogy is mondjam, mindegy, az a lényeg, óvatosan elkezdtem kifosztogatni ezt a helyet. De mivel nem láttam semmit, nem is akartam látni semmit, mert hogyha meglátok valamit, akkor muszáj jöjjek, menjek tovább. Ezért tovább álltam. Viszont ott megláttam valamit, amit lehet nem kellett volna, nem lett volna jó, hogy ja, még ilyen full prot 4-es önjavi tör 3 setben is olyan erősek a brutok, hogy egy pár ölésből megöltek volna. Ütésből, bocsánat, már beszélni se bírok. És amúgy, hogyha még nem tettétek volna meg, akkor létszi, lájkoljátok ezt a videót, és iratkozzatok fel, mert ennyi munkám talán még, igen, még nem volt 5 órás anyag, amit meg kellett volna vágjak, és ebbe a vágás is rengeteg lesz, és a munka is rengeteg volt. Szóval, ja. Nagyon megköszönném, és nagyon nagyot segítene, hogyha most feliratkoznétok és lájkolnátok a videót, mert nektek ez csak egy pillanat, nem kerül semmibe, viszont nekem segít. Nem is keveset. Szóval itt kerestem tovább a dolgokat, miközben 2 piglint muszáj volt likvidálnom, mert különben ők likvidálnak engem. És hát
Ha jól emlékszem, pontosan itt ütöttem meg a jackpotot. Hát, itt is ott hagytam a magma krémet, ne szivass már. Bocsánat, csak néha nem hiszem el, hogy milyen hülye vagyok. Akkor 2 ládához is vissza kell majd menjek. Bocsánat, csak már a Netherből elegem volt, és már azt hittem, hogy egy időre nem kell visszamenjek. Nem akarok. Nem. Azért se. Na, bocsánat, abba hagytam a gyerekeskedést, csak fáradt vagyok. Nagyon nem pihentem ki magam. Szóval itt, hát végre elhagytuk ezt a bastion-t, és ami ezután fog következni hamarosan, azt nem fogjátok elhinni. De hát én tovább vándoroltam, mivel láttam egy kék biomot, ezért hát visszafordultam, mert innen nem láttam azt a kék biomot, ami nekem kellett. Szóval visszafordultam, vagy mégsem. Elnézéseteket kérem. Én vagyok a hülye. Itt nem is fordultam vissza. Na de itt most csak egy gyorsított felvételt fogtok látni a következő izgalmakig. És itt hamarosan nem fogjátok elhinni, mi történt. Ugye én itt csak chillbe trédelgettem a piglinekkel, és akkor megláttam ezt. Na nektek erre most mi a logikus választok? Szóval, hogy ilyen közel egymáshoz 2 bastion, ráadásul mind a kettőt megtalálom. Nektek erre mi a logikus választok? Biztos azt mondanátok, hogy csalok, de akik ott voltak élőbe, azok tudják és látták, hogy nem is lett volna időm csalni, szóval, ja. Ezt az opciót már kilőhetjük. Szerintem csak insane lákkom van, mert a Nether az nekem szokott kedvezni, szóval, hogy hiába kerültünk nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon rossz helyre. Ezt nem tudom, miért kellett így mondani, de valahogy jól esett. Nagyon rossz helyre kerültünk, viszont amint kijutottunk, annál jobb helyre. Szóval... Hát ja, ettől rám is agróztak a piglinek, mert hát kiütöttem az aranyukat, nem igazán szeretik, de én nem akartam nagyon beljebb menni, mert nem láttam ládát, nem érte volna meg ezért kockáztatni. Tudom, én se vagyok hülye, tudom, hogy van bent láda, mert nincs olyan bastion, amiben nincs. Csak maximum kevés, és nem akartam többet lootolni. Szóval itt döntöttem el, hogy végül is nekem most már van aranyam, minek. Miért is kockáztatnék. Szóval én mentem, és betreppeltem egy pigment, aki egyszerűen fenomenális volt. Nagyon jó trédeket adott be. Konkrétan nem akarok nagyon spoilerezni, de ezt elmondhatom. Majdnem, sőt, 1,5 stack Ender Pearl-t adott nekem 16 aranyblokkból. 1,5 stack. Jól halljátok, nem vagytok süketek? Vagyis félrehallók. 1,5 stack. Az milyen komoly mennyiség már. Legalábbis szerintem. Na nem baj, őt ide szépen ügyesen betreppeltem, logikával, mert ugye a piglinek imádják az aranyat. Azt se zavarja őket, hogyha be lesznek treppelve. És hát itt ugye körbeástam, hogy minden sarokból majd fel tudjam szedni a itemeket, viszont nem fogjátok elhinni, hogy eközben mennyi gáz támadott rám. Ebben a részletben gáztok hada támadott engem, és én szerencsésen le tudtam védekezni, viszont hát kedves piglinünk, aki beadta nekünk a lélekjárás 3-at is, amit természetesen ráraktam rögtön a gyémántcipőmre, mivel arról már csak az enchant hiányzott. Hát sajnálatos módon őt egy gázt likvidált a köreinkből, hogy szépen mondjam. Szóval ja, a gáztokon még bosszút fogunk állni, és mindenképpen fogunk csinálni hát egy gáztfarmot. Valamikor mindenképpen.
És amúgy csak mellékesen a gáztok az idegrendszeremmel is teljesen végeztek, mert konkrétan tűzbe borították az egész környéket. Annyira sokan voltak. Konkrétan lelőttem az egyiket, és már jött a másik. És nehéz is volt őket eltalálni, mert ugye konkrétan vannak azok szerencsés emberek, akiknek ilyen olyan gáztot ad be, aki max hátra vagy előre mozog. Na nekem mindenhogy mozogtak, csak nem úgy. Szóval szinte lehetetlen volt eltalálni őket, de szerencsésen túléltem. És hát miután már nem volt miért itt maradjak, tovább indultam felfedező utaimra, öm, amikhez hát elég sokat barangoltam, és eléggé érdekes helyeken, hogy úgy fogalmazzak. Ö, Végül megérte a barangolást. Megérte. Igen, itt hamarosan láthatjátok, hogy mennyi gaztal harcolok. Szóval egyszerre, azt hiszem a legtöbb az 3 volt, amivel harcoltam egyszerre, de azt a 3-at úgy képzeljétek el, hogy egyszerre 3, aztán amikor azokat legyőztem, jött még egy plusz. Szóval ja, eléggé sokan voltak, hogy ja. És hát itt a piglinünknek építettem egy keresztet oda. És mivel nem találtam item frame-et, ezért csak oda dobáltam neki az aranyat, mivel egy jó piglin volt. Nagyon jó trédeket adott be. Rip. Kértem is neki egy ripet a chatre, hát csak egy ember, Bálint írta be, de ő többször is. Szóval ja. Itt tovább indultam. Azt mindjárt láthatjátok, hogy melyik irányba, és utána megint elindítom a gyorsítást. Szóval elindultam, és hát nem öltem Endermaneket, mert nem lett volna értelme gyakorlatilag. Hát 1,5 stack Ender Pearl, mondom, ez a piglin egyszerűen insane trade-eket adott, szóval el is indultam ebbe az irányba, és hát ja, itt elég sokat ment. Hát srácok, itt én most nektek egy órás szakaszt rövidítettem le nektek, egy pár másodpercesre, mivel, jó, pontosítok percesre, mivel ez itt rengeteg időt töltöttem el, ami gyakorlatilag csak farmolással, építéssel és ásással telt el. Szóval ja, itt elég sok unalmas percet töltöttem, de ott voltak a barátaim a chaten, akik tartották bennem a lelket, és közben meg is lett a pokoljárás achievement. Szóval ebből látható, hogy mennyit barangoltam. És ha jól látom, igen. Hát barangoltam rengeteget. Nem keveset, de higgyétek el, meg lett a gyümölcse, mivel hamarosan látni fogjátok, bocsánat, csak túl gyorsan mondtam el a mondani valómat. Szóval, igen, találtunk egy fortress-t, és hogyha az egyik csetelő nem mondja, hogy melyik irányba menjek, akkor nem találtam volna meg egy tökéletes blaze spawnert. És hát igen, én ezt egy kicsit, hát mondhatjuk úgy is, hogy kidesignoltam, de én csak biztonságosabbá tettem. Hát itt elég sok időt töltöttem el, mivel én nem akartam többet visszajönni. Kiformoltam magamnak, mindjárt mondom, 3 stack plusz 29 blaze rodot, mert a looting miatt egy kicsivel több jött, mert én eredetileg 28-at terveztem, hogy ugye 8-at majd amikor, jó, az még később lesz, amikor majd elmegyünk az endbe, 20-at a papfalusiakhoz, és hát 3 stacket, hogy ne kelljen többet visszajöjjek. Na de nem is dumálok tovább. Ja, hát itt most nem történt sok dolog. Mondom, itt csak ölögettem a blézeket. Igen, ja. Hát ja, itt ennyi történt. Most elég sok rövidítés lesz ebben a videóban, elég sok mindent gyorsan fogok lerövidíteni, mivel azt képzeljétek el, hogy egy 5 órás anyagból kell valahogy egy nézhető mértékű
dolgot csináljak. Itt egy barátom építményét megmutattam a szerveren, mert már kezdtem besokalni a blézölögetéssel. Szóval, ja. Itt elmentem, és ugye, hát nem találtam meg a portál koordinátáit, szóval emlékezetből kellett visszaemlékezzek a koordinátákra, ami hát eléggé szerencsétlenül ment, de szerencsére visszajutottam. Szóval itt közben egy barátom is betért a chatre, szóval ja, ez tök sikeres volt ez a része ennek a videónak, ez a része itt tök jól sikerült, ugye meglettek a blaze rodok, meg minden. Ugye itt most vissza fogok térni az Overworldbe, és én hát azt mondtam nektek az előbb, hogy az Endfightot majd valamikor a későbbre tervezem. Na hát, hazudtam. El is kezdhetünk felkészülni eme csodálatos harcra. És ezt a harcot majd élő hanggal fogjátok hallani, valahogy majd elintézem, hogy halljátok. Nem tudom, hogy, mert itt azt hiszem itt még le volt véve a hang, mert elfelejtettem felvenni a hangját, de nem baj. Szóval itt ugye elkezdtem készülődni, a készülődés nem olyan izgalmas, ezt most csak gyorsítva fogjátok látni. Szóval, ja. És hát az Endfight közben egy barátom hangját is fogjátok hallani, mivel hát elintéztem, hogy jó, az csak az Endfight felénél, de elintéztem, hogy őt is halljátok, szóval hát beszélgetni fogok, remélem nem fog zavarni titeket. Földön ezen a dragonnak nincsen egy kristálya se, ami megmenthetné. Szóval, ha nem lennék béna, próbálnám leíjazni, de hát köztudod, hogy nem vagyok egy legjobb játékos. Végképp nem íjazásban. Szóval, hogy szerintem én inkább megvárom, amíg pörgyöl. Maradjunk egyben. De miért nem találom el? De a sárkány az rendes kidzsodzsolja a dolgot. Élvesszük ezt. Ne! Meglőttem magamat. Nem. Meglőttem magamat. Erre mennyi volt az esély? Istenem. Na, és ezt még csak most adják le a live-ba. Szuper. Pörtöl a dragon. És le is érkezett.
Azt a rohadt! Azt hittem vége. Rendben, leíjazom, ha ennyire akarod. Most van az, hogy egyes találtam még el. Tényleg? Ne, Ender Pearl lesz szállja, légy színe! Istenem, de béna vagyok. Na jó, most megmentettek az Ender Pearl-ök. Ha most nem lett volna Ender Pearl-om, én már rég halott vagyok. Srácok. Végtelen volt az íjomon, és kifogytam. Azt hogy? Jó lenne, mert végtelen volt az íjamon, és kifogytam. Szóval ez mondjuk így elég. Nem mondom ki, hogy milyen, mert csak csúnya szóval tudnám kifejezni magamat. Kultúráltan. Nem kell sietni, nem kell ellökni. Ügyes vagy. Szuper. És jumpa. De mi? Ez mi volt? Nem Balázs, nem nyomtalak ki. Nem tudom, hogy mi történt. Oké, ezt most nem szúrhatjuk el, és most nagyon gyorsnak kell lennünk, mert az én dolgom nem szeretem. Oké, gyorsan. Oké. Istenem. Jó. De miért pörzsöl ilyen rövid ideig? Ez valami itt bugos, vagy nem tudom, de egyszerűen... Értem. De Balázs attól még Viberről tudná hívni. És akkor még azt el is tudnám intézni, hogy a nézők is halljanak téged. Most ezt persze később fogod hallani, mert live-ban vagyok, de hogyha felhívsz engem Viberről, akkor el tudom intézni, hogy halljanak téged a nézők. És most így ordíthatok, aki vittem, hát kösz. De hamarosan hallani fogod, hogy mit mondtam. Úgy köszönöm, hogy ilyen sokáig itt maradtatok, már felvittétek az átlagos nézési időt 11 percre. Tudom, hogy ez nem tűnik soknak, viszont számomra eszméletlen. Na jó, most nem löksz el. Most nem. De ez mi? Ez valami bug? Vagy értem én, hogy nem akarja, hogy megöljem, de így ennek sosem... Na, srácok! Srácok, mostantól hallani fogtok... szia akkor! Hello! Na, srácok, mostantól valószínűleg hallani fogtok egy új hangot is a live-ban. Ezért majd ne lepődjetek meg! Ja? Nem, még nyugi, még nem vagy itt. Ezért majd ne lepődjetek meg, mivel... Bocsánat, elfelejtettem, hogy kell használni az OBS-t. Na, jumpazz meg! Ja, bemeneti hang. Miért repül el ilyen gyorsan a sárkány? Nem tudom, várjál, bocsánat. Tényleg, ezt töröljük. Szia! Balázs, hogyha hallod magadat vissza a streamben, akkor jók vagyunk. Hallom. Hallod magadat? Igen. Akkor Igen, hallom. lányok mostantól Balázs csatlakozik hozzánk. Csak ilyen biztos szavakat fog mondani nekünk. Igen! Na és hát srácok, itt álljunk meg egy pillanatra, mivel az a sajnálatos dolog történt, hogy valamiért az én mikrofonom egyszerűen eltűnt a felvételből, vagy nem tudom, szóval innentől kezdve valószínűleg csak Balázs hangját fogjátok hallani. Remélem, hogy ez nem fog titeket nagyon zavarni. Ja, nem tudom, hogy a tutoriál résznél is ez lesz, mert hogyha igen, az eléggé szívás,
de ez hamarosan ki fog derülni. Szóval még egyszer bocsánatot kérek ezért a apró kis bakiért. Én erre nem számítottam, hogy ez meg fog így történni, de hát megtörtént. A múltat már nem lehet megváltoztatni. Úgy tudtam nagyon értelmes dolgokat mondani, most legalább ő is egy kis rivalda fénybe kerül. Elég sokáig itt maradt a streambe, viszont Samu szerencsére nagyon-nagyon sokáig itt tudott maradni, szóval ő a elejétől a végéig itt volt 5 órán keresztül, mert neki ő pont játszott, és pont itt tudott lenni. Na mindegy, folytatódjon is az Endfight, szóval... Várja. Én amúgy nem kell sietned, én végignézem az egész live-ot 8-ig. Igen. Ugye rá is érek, csak néha lehet, hogy egy pillanatra ki fogok lépni, de tényleg csak ilyen pillanatokra, amikor pizzát rendelünk, meg ilyenek, érted? Mert lemész, és nekem is nagyon sokszor van ilyen, lemész, elkezded újságolni a szüleidnek, anya, kivittem először túlélőbe a Minecraftot, mondja, és ez mi ez a Minecraft, vagy, és akkor mi van? Jaj, igen. Mindegy, amúgy lassan megvan a fél HP-ja. Tényleg. Igen, meg mindig itt van. Meg most mama is nézi, meg hallgatja, meg palacsintás itt, meg a barátnője is átjött ő is. És a srácok, az Endfight maradék részéből megint muszáj voltam levenni a hangot, mert hát természetesen le akartam venni a játék hangját, mert eléggé hangos volt, nagyon-nagyon hangos volt, és hát rossz hangot vettem le. Levettem a mikrofonom hangját, ami ugye azért volt baj, mert konkrétan nem hallatszottam, csak egy ilyen kis idegesítő duruzsolás hallatszott a háttérből, szóval ne aggódjatok, tökéletesen kommentálni fogom a Endfight maradék 19 percét. Viszont addig is, hát ezzel kell beérnetek. Úgy gondoltam, hogy ezt az egészet felrakom gyorsításra, mivel hát eléggé unalmas volt ez a része, mivel hát úgy értve unalmas, hogy konkrétan folyamatosan endkövet szedtem, mert rövid ideig és ritkán pörzsölt a dragon, szóval ezt nem érte volna meg rendes sebességgel megmutatni nektek. Szóval, ja, itt nem történt sok minden, csak vártam a dragonra, és közben endkövet szedtem, mert tök szép téglát lehet belőle craftolni. Ne kérdezzétek miért, de rengeteget szedtem belőle. Szóval, ja, már láthatjátok, a dragon eléggé kevés HP-nál jár, és hamarosan vége. Szóval hamarosan indulhatunk át végre egy másik dimenzió. Amúgy ez nem is másik dimenzió, csak messzi-messzi szigetekre. Ahol csak az ég ad határt, pontosabban the sky's the limit. Szóval, ja, srácok,
És láthatjátok, az Ender sárkánynak már alig van élete. És szabadítsuk meg az Endet. Elhoztuk ezt a gyönyörű tojást is. Az új nemzedéket. És hát most felolvasok egy kis részt ebből a Minecraft beszélgetésből. Minecraft Java Edition. I see the player you mean. Barnmaster 9. Yes, take care. It has reached a higher level now. It can read our throat. What doesn't matter? It thinks we are part of the game. I like this player. It played well. It did not give up. It's reading our throat as through the words on screen. That is how it causes to imagine many things when it's deep in the dream of a game. Words make a wonderful interface very flexible. Ja, hát a játék, mármint, hogy az akkor én nem eddig hagyta, hogy olvassam. Ez a szöveg rengeteg ideig folytatódna, és hát amúgy hallhatunk benne bölcsességeket is, még akárha nagyon figyelünk. De itt annyi volt a lényeg, hogy a Minecraft istenei gyakorlatilag beszélgettek. Beszélgettek, hogy figyelik a playert, vagyis Barnymester 9-et, vagyis engem. És hogy most megütöttem egy magasabb szintet, mivel legyőztem az egyik legerősebb lényét ennek a játéknak. Erről beszélgettek, hogy képes vagyok olvasni a gondolataikban. Ugye ezt olvastuk most fel. És hogy egy magasabb szintet értünk el. Szóval, ja. Srácok, elértünk egy magasabb szintet ebben a túlélő sorozatban, hogy már a Minecraft istenei is elismerik. Szóval, ja. Let's see. Itt átmentem az End szigetekre, ahol ugye találhatók a cityk, és elkezdtem egy hajós cityt keresni, ami nem volt nehéz a Distant Horizons-szel szerencsére. Szóval, ja, építettem, elég paranoiásan, hogy leesek, de ennyit leszpoilerezhetek, ez szerencsére nem történt meg. Basszus, le volt véve és a hát mikrofonom hangereje. Srácok, nagyon sajnálom. Én ezt nem láttam. Köszönöm, Samu, hogy szóltál. Nagyon sajnálom, hogy leraktam a hívást, csak basszus, akkor most ez az egész monológ nem hallatszódott? Na nem baj, majd a vágóprogrammal megoldjuk. Feljebb húzom majd a hangerejét ennek a résznek. De az a baj, hogy én úgy látom, hogy ennek az MCT-nek nincs hajója, szóval hát én azt mondom, hogy ez nem éri meg oda menni. Az a baj, ez nem éri meg, mert rengeteg építőblokkomba kerülne, és nem éri meg. Egyszerűen most legyen elég ennyi. Hagyom, hogy egy sálkör felrepítsen. És elkezdek felépíteni a hajóhoz. Aztán, ha eltalál esetleg egy sálkör, akkor hagyom, hogy repítsen. Ha meg elég közel vagyok, akkor oda enderpearlözök. Ott is van az első shulker. De nekem a hajó kell. Ami természetesen a void felett van, de azzal most ne is foglalkozzatok.
Mert amúgy hol máshol lenne. Ez ilyen Minecraft logika, hogy nem lehet máshova rakni, csak a legrosszabb helyre, de nem baj. Szia! Szia! Nem löksz ki, nem fogsz. Ne. Nem. Oké, benn vagyok. Milyen potik vannak itt? Regen? Oké. Egy ilyet beiszok. 2 endermite! Erre mennyi az esély? Oké, itt van a shulker. Szia. Szia, bro. És... hát, elvisszük. Most mindennek kell örülni. És ezt is elvisszük. Azt a milyen ásó. És srácok, itt van, amiért jöttünk. Az Endrod. És srácok, itt van, amiért jöttünk. Az Elitra. Szárnyakat ad, avagy angolul. The sky's the limit. Srácok, szerintem itt helyben én nem is várakozok tovább. Ezeket ide rakom. És itt van 2 könyv, egy üllő, még hozzá, és még cukornád és papír. Szóval, hölgyeim és uradalmaim, itt van Kitin szárny élőbe. Oké, és még akkor gyorsan craftolunk egy adag tűzijátékot. És most már tényleg csak az egek szabad nekünk határt. Viszont szerintem előbb gyors azokat a shulkeröket, amik itt vannak, kivégezem. Elteleportált. Miért teleportáltál? Hova teleportáltál? Nem. Léci. Nekem kell a sárkány fej. Mert hát az endhajókon még ilyen is van. Kész. Srácok! Ott is van! Sárkányfej és csak Balázs kedvéért még a hitboxokat is kikapcsolom hozzá. Ott is van, srácok, sárkányfej. Abban a pillanatban. És hát ezt szeretném kipróbálni. Azta. Tudom, nem olyan nagy cucc, de az. Jó, egy shulker shell, és még egy shulker shell. Azaz! Harmadik shulker shell. Na srácok, ez eszméletlen. Olyan profik vagytok. Hogy idáig kitartottatok, ezt becsülöm. Hol vagytok? Hát ez meg hova lett? Gyors ide betörünk. Áú. Ó, itt egy shulker. Ne! Béna. Jó, várjatok. Majd ő segít nekünk feljutni, ha nem bénázza el. Ne! Nem. Ó, szia! Szia! Nem. Nem. Az a baj, minimum 2 shulker kell hozzak. Sajnálom. Vissza kell menjek. Hiába kockáztatnunk kell. Nem akarok felrepülni, Léci. Csak adj egy kis időt. Léci, te sav. Ne utálj már ennyire. Azaz. De ne! Ott is van egy. Na, most megkapom. Ezt csak azért is. Oké, akkor kell még egy shulker shell. Viszont ott van az utolsó. De ne, mindenki lő. Nem. Ne, ott van még egy. Srácok, ez muszáj volt.
Oké. Kész. Kész. Itt van. Az End City, amelyet kifosztottunk. Mindenki egy GG-t a chatre. Nem, amúgy. Nem. Azta. És itt repülök. Túlélőbe egy elitrával. Nekem ezt még fel kell dolgoznom. Tudom, hogy már 1000-szer mondtam, de ha kell, elmondom 1001-szer is. Ott van az utunk. De jó volt, hogy ráraktam ezeket az enchantokat, nagyon jó ötlet volt. És ott is van. Már várom, hogy a házam milyen büszkeséggel fog engem visszavárni. Tudom, hogy csak egy tárgy, de... De srácok, ezt én úgy nevezem, hogy eredmény. Ez már az. Szóval, hogy mielőtt még bárki megkérdezné, a stream már elkezdődött. Mielőtt még valaki vicceskedni próbálna és megkérdezni, igen, a stream már elkezdődött, és igen, már történt is valami. Most nézzük meg szerintem úgy emlékül felülről ezt a csodálatos and fight dimenziót. Hát jó, srácok. Na ez eredményes volt. Ebben a világban már annyit fogok csak csinálni. Hát ja, itt hagytuk abba az Overworldben. Először is az endportál koordinátáit felírjuk egy Word file-ba. Mert nekem van egy Word dokumentumom, amiben én mindent leszoktam jegyezni, minden koordinátát. Hamarosan a Nether portálét is le fogom jegyezni, csak az nem olyan, bocsánat, de nem olyan fontos, mint a Nether portálé. Vagy mi az End portálé, na. Nem. Bocsánat. De mi? Nem találja a Word-öt. Mármint, hogy azt tudjátok, milyen Word. Komolyan be kell írjam elé, hogy Microsoft. Na. De nem már! Bocsánat. Na, azért. Na, srácok. Ezt én már nevezem. Ez már tetszik. Csak már mióta meg van nyitva egy fájl, amiről fogalmam sincs, hogy mi szól, azt inkább kiixeltem. Itt is van. Minecraft sorozat, fontos dolgok. Barnimes, Tóth Barnabás fájljai. End portál. Abban a pillanatban. F3 és 699. 699. A magassága 21-es magasság. Nem írom. Oké, szuper tudni. 699. A magassága 21-es magasság. És a Z koordinátája pedig 1750. 1750. Srácok! Akkor a koordináta már le van jegyezve, viszont én nem akarok kiásni, szóval szerintem én beriszkizem és kimegyek erre. Ott is van egy Enderman, befigyel. Ja, de nem fogok kitalálni. Akkor viszont felássuk. Egy a fene. Most. Mi baj történhet? Következő pillanatban. Jaj, de hülyeség volt fele. Amúgy azt mondta, hogy én most nem fogom megtalálni, hogy hol volt. Na azért. Oké. Akkor én most szerintem itt fogom. És elkezdek fölásni.
Balázs, ha még itt... És végre megvan. Elitra. Jaj, nem volt a billentyűzeten a kezem. Na, ez! Na, ez végzetes. Szóval, hogy elitrával leesel, az... Ouch. Na, ilyet se szabad csinálni. Jaj, és most már remélem, hogy meg fogjátok érteni. Miért csináltam ide én ezt a lyukat? Jaj. Pontosan. Tökéletesen. Ilyennek kell lennie egy videósnak, egy streamernek. De hát akkor szerintem, mivel már alig várjuk, jaj, ez lesz a stream fénypontja. Jó, bocsisom, hogy most ezt ennyire kifigurázom, de egyszerűen ezt most nem lehet kihagyni, ez túl magas labda. De ez lesz a stream fénypontja. Ennek a világnak az ikonikusabb részeit madártávlatból. Szóval itt van a Pillager Outpostunk, amit sikeresen kifosztottunk régen. Ez számomra egy nagyon ikonikus hely. Visszatértem erősebben, na most legyen nagy a szálló. Bocsánat. Számomra egy nagyon ikonikus hely, épp ezért nem is akarok belerondítani semmilyen építéssel. Nekem az nagyon ikonikusnak tűnt, amikor egyszerűen csak így fogtam, kiépítettem és vízben elúsztam. Én azt imádtam. Az nekem nagyon tetszett. Akkor, amikor itt az erdőn keresztül vándoroltam, keresgéltem, hogy találjuk egy lávatavat. És végre Minecraft megkegyelmezett és beadtam. Ha nem csalnak a téveszméim, valahol itt lesz az a lávató. Az outpost közelében. Ja, amúgy, hogyha valaki nem tudná, hogy ezt hogy csináltam, hogy ne jelenje meg a menü, mert én ezt régen nem tudtam, akkor csak annyit kell tennetek, megnyomjátok az F3-at és az Escape-et egyszerre. És ez a menü fog megjelenni. Szóval akkor szerintem fedezzünk is egy kicsit fel ebben a részben, hiszen most már elitránk van. Most már mindent megtehetünk. Ahogy mondtam a múltkor is, és ez ott egy Ocean Monument. Azt a... Mennyi minden van a közelemben. Ahogy azt mondtam már párszor, jó párszor. The sky's the limit. És bocsánat, hogy én is mondom, ott van az a Nether portál, ahol azt hittem, hogy lesz Obsidian, de nem lett. Itt egy bánya. Mennyivel jobb érzés repülni, mint sétálni. Jaj! Emlékszetek erre a barlangra? Ha nem, az se baj. Jó rég volt már, amikor egyszer le akartam ide merészkedni, de nem mertem. És hát a gyémánt az azért kívánkozik már. Már nagyon jól jön. Au! Szóval már azért jól jönne a gyémánt. És én amondó vagyok, hogy én ide most szép lassan, óvatosan leereszkedek, és minimum egy gyémántot kiszedek. Tudom, hogy nem sok, de én most nem is a mennyiségre megyek, csak hogy legyen végre egy gyémántunk, meg akkor már redstone-t is viszek. Most tudom, hogy gyengéd érintéssel szedem majd otthon. Lehet tipmix, bár mondjuk egy ember van itt, aki, ha jól tudom, Samu. Várjál?
megkapom a blokkokat, akkor nem fogytam ki. Szóval, de Samu, te majd, ha szeretnél, akkor nyugodtan tippelj, hogy mennyi gyémántot, mennyi redstone-t, meg mennyi, ja, ezekből, hogy mennyit fogok kapni, ugye szerencsés csákánnyal kiütve. És ott is van. My first diamond in the game. Redstone-ból mondom, viszek sokat, mert redstone-ra szükségünk lesz. Én szeretek redstone-t használni, nagyon jól lehet vele automatizálni ugye dolgokat. Most akkor, creeper farm is kéne. Most, hogy így ráeszmélek. Jó, srácok, szerintem én elindulok fölfelé, mert megszereztük azt az egy gyémántot, amit akartunk. És hát bár nem sok, de legalább kevés. Szóval, ja, húzzunk fölfelé. Most nincs kedvem bányászni. Fú, ezek a szervereken milyen bátor vagyok, fogom, bemegyek, azt kijövök full diába. Bár ez csak a szervereken van, ez a világ, ez nekem többet jelent, mint egy szerver. Sokkal többet. Csak ezek után most már csak annyit remélek, hogy kitalálok ebből a barlangból, és hát nem ragadok itt. Annak nagyon-nagyon örülnék. Felettébb örülnék. Jaj, már is lőnek. És még több redstone, de most nem viszem már el. Nem viszed el, nem fogod elvinni. Na szóval, guys, az a nagy helyzet, hogy én szerintem eltévedtem. Na, ezért nem szeretek lejönni bányákba. Most már értitek. És szerintem semmi baj azzal, hogyha valaki nem akar lemenni bányába, és máshogy akarja megszerezni magának a szettet, mert azzal semmi baj. Viszont most el kell menjek egy kicsit. Bocsánat. Illemhelyre kellett menjek. Ki hogy nevezi. Szóval Samu, léci, egy hangtesztet nyomhatnánk, mert bizonytalan vagyok benne, hogy most milyen a hang. Csak bármit írj, hogyha hallasz. Rendesen hallasz. Mert hogyha nem, akkor lehet, hogy kikapcsolt a fülesem, vagy valami. Vagy aki itt van, nem tudom, hogy Samu van-e itt, ebben már kezdek kételkedni. Szóval, hogy aki itt van, bárki nyugodtan, ha jó a hang, akkor írja chatre, léci, bármit, akármit, tényleg. Ó, sziasztok! Bizony, jöttetek megcsinálni az új szárnyamat. Baby zombie! Ez mi a franc? Baby zombie! Ez mi a franc, ez a horda? Amúgy. Mi? Tudatomon kívül beraktam valami apokalipszis modot, vagy mi? Amúgy hány napja játszunk ebben a világban? Azt hiszem, itt mutatja valahol. Ja nem, tényleg vannak dolgok, amiket már áthelyeztek. Szóval azt hiszem a statisztikáknál tudom megnézni. Ennyit játszottam, már több mint 2 napot játszottam ebbe a játékba. Bocsánat, csak nem találom, hogy utolsó idős az alvás óta.
adásvédel falusiakkal, beszélgetés falusiakkal, cserébe tett növények, eldobott tárgyak. Hol van az, hogy mennyi ideje játszok? Hát akkor ezt nem tudjuk meg. Viszont, ha jól figyeltek, akkor azt megtudhatjuk, hogy hogyan is néz ki egy ilyen Enderman XP farm. Hogyha nem rontom el, mert hát mindennek fennáll a esélye, viszont először is pakoljunk le. Szerintem ez a sárkány fej, most szereztünk redstone-t. Azt gyors ide lepakolom és kiszem. Szerintem ez a sárkány fej itt valahol a szobámat fogja ékesíteni. Viszont nem is akárhogyan. Mivel most ugye szereztünk redstone, elég nagy mennyiségben, ezért meg se kuttyan nekünk, bár jó, azért meg fogjuk érezni egy kicsit, de figyelj, ennyi redstone-ból. Jaj, és el ne felejtjem. Ebben a streamben még az egyik legalapabbnak számító achievementet is unlockoljuk. Diamonds. Azt a 4-et kaptam. Az azért... Oké, srácok. Ez haladás ez a stream. Nagyon haladás. Szóval, hogy ennyire egy streamben szerintem még nem halad. Nem is streameltem még eddig életembe. De azért nem haladtam még ennyire streambe. Na szóval, szerintem ez a csoda, ez a szobámat fogja ékesíteni, méghozzá nem is akárhol, hanem, hogy mindig lássam, mondjuk, ide lerakom. És kész. És kész. Várjátok. Ne, ezt most nem látta senki. Jaj, kicsit elbambultam. Szóval, pontos számokat most nem tudok nektek adni, hogy mennyi fog kelleni ehhez a farmhoz. Szóval, jaj. Ezért bocsánatot kérek, de pontos számokat én nem tudok megadni nektek. Azért tutoriált kell keresnetek. Viszont magát a készítési folyamatot, ja és mint láthatjátok, lett 3 darab sárkörű. Na szóval... Tag. Arra mondjuk nem voltam felkészülve, de azt is tudunk beszerezni rövides időn belül, mivel én még nem vagyok fejlesztve a legújabb verzióra, szóval ne is várjatok arra, hogy itt esetleg majd lekraftoljuk, de majd az is jönni fog. Minden jön majd, amikor jönnie kell, higgyétek el. Én úgy gondoltam, hogy a fejlesztésről majd egy külön videót szánok. Szóval kelleni fog 4 darab carpet.
Aha, tökéletes. Um, bocsánat, ezt nagyon hülye hangot adhattam most. Igen, benn van a sín, benn van a chill. Kelleni fog akkor rács. Most direkt egy Ender Chestbe rakom, mielőtt még bárki azt mondaná, hogy miért Ender Chestbe rakom. Szóval... kelleni fog akkor a némtag, azt mindjárt megvan. Kelleni fog 2 láda, azt nem figyeltem. Kelleni fog csapóajtó és létra. 2 láda. Mennyi? 2 csapóajtó? Bőven jó. És hát létrámra már nem annyira lesz elegendő. Szóval azt majd mindjárt. Kell egy stack létre majd. Itt van láda, trapdoor. Már csak a cédula, mert Ender Pearlünk van, és a létre kell. Szuper! Mind a kettőt tudunk szerezni nagyon egyszerűen, szóval a cédulát, mielőtt még kérdeznétek, bár szerintem nagyotok tudja, hogy azt ugye könyves falusiaktól lehet vásárolni, és nekem van is egy maxos könyves falusi méghozzá. Hú, szér! Fú, de várom már, hogy fejleszthessem a játékot. Ez horribilis árat kér érte. Előbb gyorsan lekraptolom a létrát. Létra. Á, 63, majdnem. Majdnem. És valahova én... Jaj, azt otthon hagytam. Hát akkor azt azért vissza kell menjek, de van még nékem egy cédulám is. Ja, és kell még fél lap, azt nem is néztem. Rendben, slab, biztos megvan minden. Igen, már csak a cédula kell. Nem nincsen gond. Amúgy... egy izés trident, azzal jól lehetne repülni. Ó, az kéne. Azt a bugot figyeltétek? Azért tudom, Minecraft akar. Szóval valahova ide leraktam az emeraldomat. Aha, itt is van. Ott is volt egy new shears, mindegy. Oké. Akkor majd még kell szedjek tényleg lombozatot is. Olyan jó, hogy már nem kell kilométereket sétálni, hanem csak így berepülök, az kész. És légy szíves, add ide a cédulámat. Viszek 2, hogyha baleset történne. Rendben. És akkor kell még a lombozat. Azért még gyorsan elmegyünk. Fú, nagyon fogyott az játék. Ennyire nekem nem szokott fogyni. Én ennyire nem tudom lefogyasztani, de most valamiért mégis. Én pedig tök sokkal kezdtem. Jaj, de laggolok. Remélem, hogy az endben nem fogok ennyire laggolni, mert az eléggé szívás lenne. És most kivételesen megpróbálom nektek úgy elmagyarázni ezt. Azért kivételesen, mert amúgy én nem nagyon tudok jól tutoriált csinálni, szóval én tutoriál videósnak se lennék jó. Szóval, hogy... Szóval, hogy megpróbálom ezt most úgy csinálni, hogy ti is értsétek, és akár még utána is tudjátok csinálni. Ja, szóval megteszek mindent tőlem telhetőt, hogy minél jobban megépítsem. Rendben, viszont az alapanyagokkal meg vagyunk. Az ennyi. Szóval, srácok, menjünk.
Tökéletes, le is tudok amúgy úszni egyenesen az endportálomhoz. Vagy mégse? Aha. Most kemény. Itt kíváncsi lennék, hogy mi történt. Aha. Na most árasztottam el csak az endportál roomot vízzel. Jobb később, mint soha. Szóval az a baj, most, hogy ideértünk az endbe, és átmehetnénk végre, lejárt a stream idő. Szóval lejárt az időm. Várjatok. Szóval szerintem én azért már elkezdem ezt a farmot, hogy name your name tag. Szuper, és pont elhoztam az Ender Chestet, mert abban van egy üllő. Nem, nálam van az üllő, nem baj. Szóval, name my name tag, ami nem nálam van. Szóval, elnevezem ezt a cédulát. Samu? Mindegy. Csali. Csali. Ő lesz Csali. Rendben. A cédulát ezt ide lerakjuk. Őt visszarakjuk az Ender Chestbe. Igen, gyengédes csákány, szóval őt kiszedhetjük. És name your name tag. Szuper. Subscribe. Nekem is erre kellett volna elneveznem, nem már. Place a bucket of lava. Amúgy ez genius. Oké, srácok. Keressük meg a platformunk legszélét. Vegyünk a kezünkbe mindenképpen. Nem maradt már sok tűzi játékom, de építőblokk mindenképpen legyen a kezünkbe. Mit keres nálam rész? Meg diorit? Mondjuk az ott jó lesz a másik oldalt. Én amondó vagyok, hogy az ott tökéletes lesz. Az baj, mindjárt kifogyok az összes tűzi játékból. Ez úgy nem lesz jó. Szóval. Jó, itt jó lesz szerintem, ez eléggé kint van. Aha. Itt még lejjebb jövünk, tökéletes. Na itt most csak annyi a dolgunk, hogy fogjuk, és leeresztünk egy vödör lávát. Ez jó sok idő lesz, mire leereszkedik, szóval... Ott ez a lávácska, hogy én nyugodt szívvel ráfolyathatom a vizet. Mert ugye ezáltal most ez az egész el fog árasztódni, a lávát azt lefogyasztja a vízét, csak én nem akarok kockáztatni, szóval nem akarom, hogy lesodorjon engem a víz. Use water to go down. Az utolsó blokkra rakni kell egy levelet, szóval én szerintem ide rakom ezt, és... Srácok? Rendben. Megcsinálom. Ezután fel kell iratkoznotok. Rendben. Menjünk le. Rendben. Nagyon óvatosan. Nagyon-nagyon óvatosan. Mindjárt lent vagyunk. Oké. Óvatosan. Óvatosan. Nagyon ideges vagyok. Nagyon feszült, inkább mondom így, nem is ideges, hanem feszült. Oké, mindjárt itt van a legalja. Nagyon óvatosak kell lennünk, mert ha kiesünk a világból, ez eléggé ciki. Oké, itt vagyunk, most szerintem felhúzok a francba. Először is. Leraktam egy levelet, oké.
Srácok, ez elég para. Azt kell, hogy mondjam. Le kell rakni egy Oak Leaf-et, oké. Ja, és akkor létrákkal fel kell menni a tetejéig, hogy ne kelljen vízzel utazgatni, értem? Nem vagyok teljesen hülye. Csak ezt gyors körbe rakom, megvárom, míg lemegy a víz. Nem, amúgy ezen az oldalon folyatom. Nem, ezen az oldalon, mert itt van a leafem. Amint eltűnik a víz, újra lefolyatom, ugye? Csak hát szeretném, hogyha ilyen egy blokkba folyna, mert az úgy sokkal szebb, meg minden. Sokkal praktikusabb. Amúgy ide akár csinálhatnánk vízes liftet is, de az még egy kicsit lehet, hogy korai. Kicsit meggyorsítjuk. Oké. Jó. Oké, itt biztonságban vagyok. Ha ezt lehet mondani a Void közelében. Oké. Most nincs más dolgunk, csak az, hogy óvatosan szeretném hangsúlyozni megint, nagyon-nagyon óvatosan felépítünk létrákkal a tetejére. Ha ezt elcseszted, akkor elbúcsúzhatsz a hardcore világottól. Na igen, én csak ezt az egyet nem szeretem, mert vannak olyan Enderman farm designok, ahol nem kell így lemenni az aljára, csak hát azok azok is tök hatékonyak, de azok nem annyira hatékonyak, mint ez a fajta, szóval ez a leghatékonyabb. Semmi gond, már elment a víz, nincs mi lesodorjon. Ha csak én nem vagyok egy Várjál, én béna vagyok. Jó, ez nem biztos, hogy jó. Rendben, felmegyünk létrával a tetejére, ez megvolt. Jó, visszavetjük a vízünket, ezt már mutattam. Jöjjünk vissza, és 2 stack levéllel, ez komoly, szóval, hogy 2 stack, jól hallottátok? 2 stack levéllel építsünk ki. Na szóval. Szóval akkor kell egy stack, és ebből 2 lerakok, és így még egy stack. Szóval, mert hogy ugye itt én már elkezdtem építeni, csak oké. Jó, a shulkerboxunk is túlélte. Négyes platformot kell csinálni, szóval jó. Ez az 5x4-es platformot levélből kell, szóval így. Ide rakok 1-et, ide 2-t, ide még 2-t, ide 1, akkor 2, 4, és ezt csak kifillelem. Egy kicsit jobban biztonságban érzem magam. Oké, ha megvagyunk az 5x4-es platformunkkal, nekem lehet, hogy kelleni fog még plusz place a double chest. Oké. Jaj, ez veszélyes lesz. Nem baj. Most kell lerakni a dupla ládát. So, he said, place a double chest. Kellenek azt valaki megölte az Ender Dragont. Megoldom én ezt ugrás nélkül is. Kösz, nem akarok ugrani. Oké.
Rendben, most kellenek a kárpitok. Ezekre így rárakjuk. Mehet is vissza. Cover with carpets. Most kell csinálni egy olyat, hogy nagyon-nagyon óvatosan. Szeretném megint hangsúlyozni. Így. És kérlek szépen. Így. Hú! Ide lehet csinálni mindenféle dolgokat. Enchantolót, meg mindent. Hát én nem fogok, az biztos. Rendben, hogyha kész vagy, rakj le 2 slabet, hát ugye, hogy ne lássanak az ender... Vagy... Amúgy ezt bevallom őszintén, nem tudom miért kell. Itt vannak a slabjeim, most visszaraktam. Ide lerakunk 2 slabet. Szuper. Ja. Kellenek majd ide temporary blokkok, vagyis ideiglenes blokkok, hogyha nagyon magyaros akarok lenni. Mondjuk miért ne akarnék, hisz magyar vagyok. És mindjárt mutatom, mit kell csinálni, csak először én is végignézem, hogy milyen magasra kell majd ezt megcsinálni. 11 gyűrűt. Oké. Ideiglenes blokk. És akkor ide 2 ideiglenes blokk, egy levél. Megcsinálod ezt a gyűrűt, amit itt látsz alul. Így. És ez volt az első, hát ebből kell még 11. Egy gyűrű talán? Igen, mert az volt a 11. és ez lesz a 12. levélgyűrű. És most jöhet egy 13. viszont ez már rendes építőblokkokból. És ezt szintén kiszedjük. Már fáj a kezem a shift-től. A 4 trapdoornak most lesz a szerepe, ugyanis én csak 2 hoztam, nem már. Nem baj, megoldjuk. Jó, és ide még 2 trapdoor. Rendben. Jó. Most kelleni fognak ezek a blokkok, és minden soroktól elszámolva, mármint ezt úgy értelmezzétek ezt a sarkot, hogy innentől 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Akkor következőnek innen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Következőnek innen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. És az utolsó 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Rendi csak.
Igen, most jön a sok blokkot felemésztő része, ezeket ugye így össze kell kötni egy nagy-nagy kockával. Kifilleljük ezt az egészet. Akkor... Úgy remélem, hogy halljátok a hangomat. Ja, a hangomat azt nem vettem le. Akkor, hogyha ezzel készen vagyunk, a következő lépés az az lesz, hogy... Jaj. Jaj. Hát nem mondom, hogy én szeretem ezt a lépést, de muszáj ezt is megcsinálni. Ezeket visszacsukjuk, és nem tudom, miért szedtem fel a salkörömöt. Bár mondjuk ebből már kiszedem a maradék cuccokat, ami kell. Szóval itt van nálam ez és ez. Ezek kellenek, és fogadok. Aha, gondolhattam volna, hogy nem bírom felvenni a salkört. Úgy. Szóval 3 blokkot. 1, 2, 3. Felépítek. Lerakok egy rácsot. Felépítek 1 blokk. 2. És elvileg most van nálam Ender Pearl, ugye? Hol van Ender Pearl? Nem mondta, hogy... Leraktam. Ja, ott van. Halleluja. Csak vak vagyok. Még mindig jobb, mint hogyha nem hoztam volna. Akkor kelleni fog a sínnek a helyére akkor egy ilyen. És hát ezt most addig kell csinálgatni. Itt egy Endermite. Ott van. Jó. Te mostantól barát vagy. Te vagy mostantól. Nem tudtam elnevezni. Nem baj. Azt hiszem, hogyha izében ül, akkor nem tud diszpónolni. De azért biztosra megyek. Nem löksz ki. Oké, sikerült. Oké. Most, ezt ha jól gondolom, azért rendesen tud ez is sebezni. Rendben, és ha ezzel megvagyunk, ja, és jól gondoltam, innen lebontjuk körül le a mindent, is, és ezt kiszedjük, ezeket kinyitjuk még mielőtt baleset történik, amit nem akarunk. Rendben, kiszedjük a temporary blokkokat, ugye az ideiglenes blokkokat. És kész! Azt kell, hogy mondjam, hogy elkészültünk. Ennyi volt. Nincs több. Szerintem én a mondó vagyok. Próbáljuk is ki. És hát mondtam egy célkitűzést így ehhez a farmhoz, hogy 100-as XP szintet el kell érjem. Szóval let me see.
oda megyek, és akkor csapassuk. És már hullanak az endermenek. Jaj, ezt de jó látni. És igaz, már 60-as szinten vagyok eleve, de... Oh. És haza is értünk, hát... Most mégis jól jött az Ender Pearl. Én nem hittem volna, bevallom őszintén, hogy valaha fogok így kicsit normálisabban is Ender Pearl-t használni, mert én nem igazán hiszek, vagy bízok az Ender Pearl-ben. Nem tudom, hogy fogalmazzam, de az a lényeg. Ez a rész most útra meg a giga, super giga chat. Nem amúgy. Szóval, hogy nagyon-nagyon jól sikerült most szerintem ez a rész. Hát nem is maga a videó, mert szerintem sokkal számára unalmas lehetett. De úgy maga a haladásban elképesztően sokat haladt. Legalábbis szerintem. Szóval, hogy az elején még a Netherben szarakodtam a bástyákkal, most meg elitrával repülök. Nem mintha most nem szarakodnék majd a bástyákban, muszáj lesz. Na de... Így. Szerintem ezzel a csodálatos loadouttal és ezzel a csodálatos elitrával, ezzel a csodálatos sárkányfejjel, sárkánytojással, ender chesttel, főzőállványokkal és mindennel, amit a mai részben összegyűjtöttünk. Én búcsúzok tőletek mára. Ennyi lettem volna. Köszönöm azoknak, akik esetleg végignézték. Tényleg nagyon köszönöm nekik. És hát akkor sziasztok! Vége.